Párizs környéki békék részeként született meg a trianoni békeszerződés, amelyet az első világháború lezárását követően egy másfél éves konferencia készített elő. 1919. januárjában a békekonferencia megnyitásakor az új, gróf Károly Mihály vezetése alatt álló forradalmi magyar kormány még bizakodva fordult Párizs irányába, és a wilsoni elvek érvényre jutásában reménykedett. Néhány hónappal később azonban a kormány miniszterei csalódottan olvashatták, hogy a győztesektől érkező márciusi jegyzék további területek kiürítését és átadását írta elő. Ez az elfogadhatatlan követelés vezetett a március 21-i baloldali államcsínyhez, ami után a helyzet még rosszabbra fordult. A Tanácsköztársaság egyáltalán nem volt elfogadható tárgyalópartner a nagyhatalmak számára, sőt a proletár diktatúra inkább aggodalmat és félelmet keltett bennük. A felvidéket, a délvidéket és Erdélyt megszállva tartó csehszlovák, szerb és román hadseregek ezért engedélyt kaptak a további előrenyomulásra, aminek a következménye a Tanácsköztársaság bukása és Magyarország román megszállása lett. Ezeket az eseményeket kaotikus viszonyok kísérték. A román hadsereg Budapesten átvonulva Győrig nyomult előre, miközben a helyzetet kihasználva a vagonok százaiban küldték Románia felé a magyar föld termését, a lefoglalt állatállományt és az iparban, valamint a közlekedésben használt gépeket. Ezt tetézte, hogy az idegen megszálláson kívül 3 hatalmi tényező is volt ekkor az országban. Egyrészt alakult egy új magyar kormány Budapesten, ami visszavonta a kommunista intézkedéseket, és megkezdte az elkövetett visszaélések és bűncselekmények kivizsgálását és a felelősségre vonást. A budapesti kormányt viszont a magyar ügyek intézésére még 1918-ban királyi felhatalmazást kapó Habsburg József főherceg nevezte ki, ezért a nagyhatalmak és a környező országok egyértelmű tiltakozását és elutasítását váltotta ki. Ők attól tartottak, hogy a Habsburg jogfolytonosság miatt Magyarország kiindulópontja lehet egy későbbi restaurációs kísérletnek. Emellett létezett a szegedi ellenforradalmi kormány is, ami már a Tanácsköztársaság megalakulása óta tevékenykedett vidéken. Harmadrészt ott volt a darutollas, bocskai sapkás, politikailag megbízható fiatalokból verbuvált nemzeti hadsereg. Ez a fegyveres erő kezdetben a szegedi kormány részeként működött, de a parancsnoka, Horthy Miklós felismerve a helyzetbe rejlő lehetőséget, augusztus elején kinyilvánította önállósulási szándékát. Bár a hadsereg létszáma a román megszállást követő napokban 30 000 főre nőtt, és az egyetlen szervezett magyar fegyveres erőnek számított az országban, a többszörös túlerőben lévő román hadsereggel kerülték az összeütközést. Az ellenőrzésük alá vont területeken viszont bosszú és megtorló hadjáratot folytattak a Tanácsköztársaság helyi vezetői, szimpatizánsai és a kommunistákkal igazságtalanul egy az egyben azonosított zsidó polgárok ellen. A fehér terrort, kínzások, valamint minden jogalapot nélkülöző lincselések és akasztások kísérték. A legvéresebb tetteit Prónai Pál tisztikülönítménye hajtotta végre. A fehér terror áldozatainak a száma több mint 1000 fő volt. A békekonferencia megbízásából a kaotikus állapotok megszüntetésének feladatával érkezett Magyarországra Sir George Russell Clerk, brit diplomata, aki elérte a román hadsereg visszavonását a Tisza vonala mögé. Mivel más magyar fegyveres erő nem volt, a román csapatok helyét a nemzeti hadsereg alakulatai foglalhatták el. A román hadsereg elhagyta Budapestet is, ahová 1919. november 16-án Horthy Miklós a hadserege élén híressé vált fehér lován vonult be. A Gellért téren elmondott beszédében együttműködésre szólította fel, és megfenyegette a vörös bűnbe sodort várost. A rövid időn belül 2 forradalmat és rendszerváltást megélt fővárosban azonban belső ellenállás már nem volt, a közhangulaton felülkerekedett a rend és a tekintély utáni vágyakozás. Sir George Russell Clerk felügyelete mellett a hónap végére új koalíciós kormány alakult, amelynek legtöbb minisztere egy keresztény nemzeti értékeket valló gyűjtőpártból került ki. Mivel a brit diplomata ezt a testületet már elfogadhatónak ítélte, a magyar kormány több mint egy évvel a háború befejezése után Georges Clemenceau francia miniszterelnöktől meghívást kapott a párizsi békekonferenciára. Az elismerés és a meghívás végre enyhített Magyarország bizonytalan külpolitikai helyzetén, és kedvezőbb feltételeket teremtett az ország belső viszonyainak rendezéséhez. A magyar békedelegáció, amelyet a dualizmus időszakának tapasztalt politikusa és 2 alkalommal kinevezett vallás- és közoktatási minisztere, gróf Aponyi Albert vezetett, 1920. január 6-án érkezett Párizsba.
A delegáció tagjai néhány nap múlva megkapták a békeszerződés első tervezetét, amelynek tartalma a pesszimista várakozásokat igazolta. A békedelegáció válaszjegyzéket fogalmazott meg, ami gazdasági, történelmi és kulturális érveket sorakoztatott fel a tervezettel szemben. Az érveket gróf Teleki Pál irányításával több tucat szakértő tudományosan alapos bizonyítékokkal támasztotta alá. Ezek közül az egyik az úgynevezett vörös térkép volt, amely a Kárpát-medence etnikumainak létszámarányos elhelyezkedését mutatta be az 1910-es népszámlálási adatok alapján. A válaszjegyzék átadása mellett a magyar delegáció vezetője, gróf Aponyi Albert lehetőséget kapott arra is, hogy szóban összegezze a magyar álláspontot. Bár a benyújtott anyagok és Aponyi francia nyelven elmondott beszéde nem maradtak teljesen hatás nélkül, a hónapokig tartó tárgyalások végén a magyar békeszerződés végső szövege mégis ugyanaz maradt, mint a januárban megismert tervezeté. A magyar delegáció csalódottan utazott vissza Budapestre, ahol hivatalos jelentést tett a kormánynak és az időközben megválasztott nemzetgyűlésnek az eredményekről. Bár a küldöttség a békeszerződés tartalmát igazságtalannak ítélte, tekintettel Magyarország háború utáni gyengeségére és külpolitikai elszigeteltségére az aláírás megtagadását nem javasolta. Erre a szomorú eseményre 1920. június 4-én került sor a Versailles palota kertjében található Nagy Trianon nevű kastélyban. A magyar kormány felhatalmazása alapján a dokumentumot két visszavonulását tervező politikus, a népjóléti miniszter és a párizsi magyar nagykövet látta el kézjegyével. A trianoni békeszerződés az alábbiak szerint rögzítette Magyarország új határait. Horvátországot nem számítva, Magyarország területét 282 000 négyzetkilométerről 93 000 négyzetkilométerre, tehát éppen az egyharmadára csökkentették. Ezzel lakóinak száma 57%-kal 18,2 millióról 7,6 millióra csökkent. A nagymúltú Magyarország a térség egy közepes méretű országából kis állammá lett. Mivel a magyar határok megállapításánál az új államok érdekeinek megfelelően inkább gazdasági, katonai érveket és nem etnikai elveket vettek figyelembe, az elcsatolt területeken kisebbségi helyzetbe került 3,2 millió magyar. Közülük 1,6 millió erdélyi Románia, 1 millió felvidéki és kárpátaljai Csehszlovákia, további félmillió délvidéki magyar Jugoszlávia lakója lett. A békeszerződés ezen felül megtiltotta Magyarországon az általános hadkötelezettséget és a nehéz fegyverek, harci repülőgépek, tankok gyártását vagy vásárlását. A magyar hadsereg legnagyobb létszámát 35 000 főben maximálta. A többi vesztes országhoz hasonlóan a győztesek Magyarországot tették felelőssé a háború kirobbantásáért, ezért 30 éven át jóvátétel fizetését írták számára elő az általa okozott háborús károkért. Ennek pontos összegét ekkor még nem határozták meg. A trianoni békeszerződés társadalmi és gazdasági következményei rendkívül súlyosak voltak. Az első világháborút követő csehszlovák, román és szerb megszállás, majd a békeszerződés aláírása után több mint 350 000 magyar hagyta el addigi lakóhelyét és települt át a trianoni Magyarország határai közé. A menekülteket főként a köztisztviselői középosztály, a korábban bérből, fizetésből élő kispolgárok, bizonyos esetekben pedig komoly társadalmi presztízsű személyek és családtagjaik alkották. Közülük azoknak a családoknak, akik nem tudtak bérlakásokba költözni vagy rokonoknál szállást találni, a világháború idején épített kórházbarakkok és a pályaudvaron veszteglő vasúti szerelvények váltak az otthonává. Ezeket a kilátástalan helyzetben lévő nyomorgó embereket a mindennapi közbeszédben csak vagonlakóként emlegették. A vagonlakások felszámolására a végső soron a menekültek álláshoz és lakáshoz juttatása a magyar kormány egyik legfontosabb feladata lett, ezért létrehozta az Országos Menekültügyi Hivatalt, aminek munkáját egyházi és egyéb szervezetek segítették. Több éves munkájuk eredményeképpen 1924-re sikerült a menekültek problémáját megoldani. A trianoni béke súlyos gazdasági következményének egyike az volt, hogy a történelmi Magyarország nyersanyagokban gazdag peremterületei elvesztek. A magyar gazdaság sóbányák nélkül maradt, nélkülöznie kellett a korábbi nemesfémlelőhelyeket, a réz és a mangánbányákat. Az ország vasérctermelése a háború előtti szint 1/6-ára esett vissza. Az akkoriban működő kőolaj és földgázkutak teljes mértékben az utódállamokhoz kerültek. A legsúlyosabb veszteség az erdőgazdaságot érte, a korábbi hatalmas erdőségeknek csak 16%-a maradt a trianoni Magyarországon.
A mezőgazdasági termőterületek és a termelés mintegy 40-45%-a ugyan megmaradt, de az túlnyomó részt a kenyérgabona tette ki, és a legjobb minőségű bácskai, bánsági, valamint csallóközi szántóföldek elvesztek. Ezen kívül nyomasztó gondokat okozott a dualizmus időszakában egységes piac és a közlekedési hálózat szétesése, a személy- és teherszállítás forgalmának drasztikus csökkenése is. A magyar állam a békeszerződés döntései nyomán egy nyersanyagokban szegény országgá vált, ami a továbbiakban a gazdaságának működtetéséhez szerkezetváltoztatásra kényszerült és importra szorult. Ebben nagy nehézséget okozott, hogy a szomszédos országok ellenséges magatartása miatt a korábbi gazdasági kapcsolatok felélesztése szinte lehetetlennek tűnt. A békeszerződésben megrajzolt határvonalak pontos kijelölése két kivételtől eltekintve nagyobb akadályok nélkül zajlott le. Az egyik ilyen kivétel a szénben gazdag pécsi baranyai háromszög volt, amelyet a szerb hadsereg a háború óta megszállás alatt tartott. A szerb hadsereg 2 év elteltével csak az Antant fenyegetés hatására vonakodva hagyta el a területet. A másik ilyen kivétel egy Ausztriának ítélt vékony nyugat-magyarországi sáv volt, amelyet a magyar kormány tudtával tevékenykedő Prónai Pál szabad csapatai megszálltak és megakadályozták a terület átadását. A helyzet végül fegyveres összecsapás nélkül békésen oldódott meg, mert az osztrák kormány beleegyezett, hogy a terület hovatartozásáról népszavazás döntsön. A népszavazáson Sopron és környékének lakossága döntő többséggel Magyarországra szavazott, ezzel kiérdemelte a Magyar Nemzetgyűléstől a leghűségesebb város kitüntető címet. A trianoni békében a Kárpátok nyugati lábánál élő székelység kivételével a magyar nemzetrészeket egy összefüggő etnikai tömbtől szakították el, és nyilvánvaló volt, hogy a fennen hirdetett wilsoni elveket számos esetben felülírták a győztesek stratégiai, gazdasági és közlekedési megfontolásai és az utódállamok mértéktelen követelései. Magyarország első világháború utáni sorsát egy igazságtalan és méltánytalan döntés határozta meg, ami a magyar társadalom számára elfogadhatatlan, a politikusok számára pedig csak kényszerűségből volt elfogadható. Ezzel magyarázható, hogy a revízió, vagyis a trianoni békeszerződésben foglaltak megváltoztatása, a történelmi Magyarország határainak teljes vagy részleges visszaállítása, de legalább a magyar lakta területek visszacsatolása a következő 2 évtizedben a legfontosabb magyar politikai törekvés maradt. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!